Sziasztok! Szeretettel köszöntelek a csatornámon. Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és 2007 óta foglalkozok nyulak tartásával, 2015 óta pedig tenyésztem őket. Hogy mi köztük a különbség, érdemes majd rákeresni a megfelelő videóra. Ha még új vagy a csatornámon, akkor ha tetszett, amit hallasz vagy látsz, akkor kérlek iratkozz fel, és oszd meg a barátaiddal is, hogy tudjanak róla. Tudom, hogy maga a nyúltenyésztés nem egy közkedvelt Magyarországon, tehát nincsen jelenleg divatja, viszont én úgy gondolom mégis, ha megnézed a videóimat, amelyeket azért készítek, hogy sarkaljalak arra, hogy te is kezdj el tartani, mert nagyon jó és nagyon hasznos, és pont erről fogok ma beszélni. Ugyanis a mai téma, többen feltettétek már régebben is a kérdést, és mindig csak ígérgettem a választ, hogy megéri-e nyulakat tartani 2023-2024-ben. És ha megéri, akkor miért éri meg, és a többi, és a többi. És hogy igazából én mindig is az a fajta ember voltam, aki szeretek számokba is gondolkodni, tehát a realitás talaján állni, bár elsősorban hobbinak tekintem a nyulászatot, és ezért is nagyon szeretem csinálni, de azért másodszorban, mivel túlléptem a hobbi nyúltartásnak a nagyságán, tehát jelenleg is egy ilyen 200-250 darabos állományom van, éppen ezért a gazdasági szempontokat is szeretem figyelembe venni, tehát ha ráfizetés lenne, akkor higgyétek el, nem tartanám. Most erről szeretnék egy pár gondolatot megosztani veletek, főleg, hogy miért érdemes, vagy mire kell odafigyelni egy nyúltartásnál, mert én sokszor azt látom, hogy azért nem éri meg, mert alul van értékelve és nincs megfizetve, amibe kerül. Nagyon sok nyúltartó sok esetben örül, hogy el tudja adni a nyulát, egy-két nyulat a tenyésztéséből, és nagyon-nagyon indokolatlanul alacsony áron értékesíti. Nem is gondol bele, hogy nem csak a nyúlhúsnak van, vagy annak a nyúlnak van értéke, hanem az mennyi mindent pótolhatna a családi étkeztetésben. De minden esetre először is kezdjük a számokkal. Tudni kell róla, hogy ha jó minőségű nyulat tartasz, és én itt a pannonfehérből indulok ki, mivel azt tudom garantáltan annak a hozamát, és ugye ehhez lehet majd arányítani egy parasztnyúlnak, egy német óriásnak és a többi a hozamait, de egy pannonfehér nyúlból indulok ki, egy pannonfehér nyulat átlagosan születéstől számítva 90 napon belül, tehát 3 hónapon belül vágó súlyba tudom nevelni. Azt is ki lehet számolni, hogy 1 kg húsnak az előállítására, hogyha ezt tisztán táppal teszem, tehát nyúltáppal, minőségi nyúltáppal, akkor 4 kg tápra van szükség. Minden kiló hús előállításához. Tehát ahhoz, hogy 3 hónap alatt felnőjön egy pannonfehér nyúl, 12 kg tápra van szükség, plusz ugye a vízmennyiség. Ha nem szeretnék tápot adni neki, és ezt terménnyel, tehát buzával, zabbal, kritikáléval és a többi szeretném pótolni, akkor itt már az arányok 1 kg hús előállításához minimum 8 kg terményre és 5 kg szénára van szükség. Ez azt jelenti, hogy 3 kg nyúlhús előállítása élősúlyban 12 kg táppal oldható meg. Vagy pedig 24 kg terménnyel és 15 kg szénával. És ebből te fogsz kapni hozzávetőlegesen, mikor levágod ezt a 3 kilós nyulat, hogyha pannonfeheret vágsz le, akkor legalább 1,7-1,8 kg tiszta hús lesz benne, ebbe a 3 kilóba. Sokkal kisebb az arány, hogyha parasztnyúl, vagy ha német óriás, az még korai 3 hónapos korban levágni. Tehát maradjunk a pannonfehér nyúlnál. Itt számokat is mondok még pluszban, tehát ez azt jelenti, hogy felnőjön egy nyúl, ha táppal etetett 3 kilós súlyáig, 2400 forintba kerül, ha tisztán táppal éteted, és 2200 forint a költsége, hogyha ezt terménnyel éteted. Tehát ez azt jelenti, hogy mikor levágod a nyulat,
neked van egy, és még plusz ehhez hozzájön még egy ilyen vakcinázási költség, egy ilyen 2700 forintba jön ki durván egy 1,8 kg színhús, tehát fej nélkül, belsőségek nélkül. Tehát az úgy jön ki, hogy 1500 forint per kilogramm áron elő tudtál állítani saját magadnak 1 kg színtiszta húst. Na most, ha meg akarod fizettetni a munkádat, és jön nálad egy vásárló, akkor ezt legalább 2-vel meg kell szoroznod, tehát 3000 forint per kilogramm áron kell adnod, de hogyha nem vagy mohó, és azt mondod, hogy te megelégszel kevesebbel is, akkor adja csak 2500 forintért, és én úgy gondolom 2500 forintért per kilogramm nyúlhús ár az nem egy magas összeg. Adjad 2500 forintért, és még mindig nem fizettél rá, még mindig meg van fizetve a munkád. Na most, ugye lényeg az, hogy itt sokan elgondolkoznak rajta, hogy hát azért drága ez a nyúlhús 2500 forintért, hiszen ugye disznót már lehet venni 1400, 1500, csirkét is csirke mellett 1200 forintért. Hát csak ne felejtjük el, hogy a nyúl az nyúl. És ne felejtjük el azt sem, hogy amit te saját magad előállítasz a családodnak, tehát nem idegeneknek, családodnak, ha csak innen indulsz ki, akkor te 1500 forintért elő tudsz állítani minőségi, mindenféle tápoktól, meg gyógyszerektől mentes színtiszta húst, ami frissen tudod bármikor fogyasztani. Hiszen akkor vágod le, amikor szükséged van rá. Főleg a nyúlnál ugye jellegzetesség, hogyha vendég jön, vagy főzni kell valamit, hát 10 perc elég, és már mehet a fazékba a hús. Tehát ezek nagyon piszkos jó előnyök. De menjünk tovább, mert sokan félnek a nyúlhústól. Pedig a nyúlhúsnak egy olyan különleges tulajdonsága van, hogy bármilyen betegségben szenvedő ember, aki le van tiltva mindenféle húsról, mindenféle ételről szinte, az a nyulat garantáltan eheti. És a nyúlhúsnak a jellegzetessége, hogy ahogy fűszerezed, úgy szívja magába az ízeket. Saját magad tudsz egy különleges ízt előállítani vele, amilyet szeretnél. Nagyon könnyen emészthető. Kismamáknak kifejezetten ajánlott, főleg a terhesség ideje alatt. Tele van B12 vitaminnal, ha csak minden nap megeszel 10 deka nyúlhúst, avval fedezed az egész napi B12 vitaminodnak a felét, a bevitelének a felét. Rendkívül gazdag fehérjében, aminosavakban, a koleszterin tartalma és a zsírtartalma viszont nagyon alacsony. Bármelyik hússal összeveted, a legkönnyebben emészthető, és különösen ajánlott az olyan embereknek, akik magas vérnyomásban szenvednek, mivel a nátrium tartalma is nagyon alacsony. Fontos még tudni róla, hogy van benne B5 vitamin, B6 vitamin, és 55%-át adja egy napi nyúlhús bevitel a B3 vitamin szükségletünknek is. Tehát ezek olyan tulajdonságok, hogy én úgy gondolom egy hús se nyújtja ezt a tulajdonságokat. Érdekes, a magyar embernek a asztaláról ez mégis sok esetben lekerült. Elmondom, hogy én mire szoktam használni. Legelőször is csináltunk belőle, főzött a feleségem húslevest. Gyerekek, olyan finom húsleves van belőle, főleg a fiatal nyúlból, 3-4 hónapos nyulakból, hogy meg fogod nyalni még a nem tudom még újadat is utána. Második dolog, hogy kolbászt kezdtem el belőle csinálni. Többféle receptet kipróbáltam, jelenleg minden 2-3 hétben, hogyha úgy alakul, mert igen időigényes a kolbász készítése, szoktam egy 10 kilónyi kolbászt elkészíteni nyúlhúsból, tisztán nyúlhúsból, egy kis szalonna kell hozzá természetesen, disznószalonna, és ezt rendszeresen értékesítem, ezt a 10 kilót mindig meghirdetem az interneten, 4000 forint per kilogrammáron, vagy 400 grivnya per kilogrammáron, ugye én Kárpátalján élek, és ezáltal megfizethetővé teszem, tehát tudom, hogy nem egy olcsó ár, viszont ez bárki megeheti. Bárki. Értitek? Tehát az sem mindegy. Nagyon fontos dolog, hogy nem csak ugye kolbászt csinálok belőle,
Van úgy, hogy a nyulat egy egészbe is lehet füstölni, van egy különleges eljárás, ami füstölés, főzés egyszerre, majd egyszer arról is beszélek. Ezt egy nagyon jó barátomtól lestem el, illetve ukrán emberektől, akiknek ilyen különleges füstölőt csináltak, nagyon értenek ők is a nyúl elkészítéséhez, a kultúrájuk része a nyúlnak, a nyúlhúsnak az evése. Illetve csinálunk belőle különböző húsos derejéket, káposztát töltünk vele. Volt már, hogy akkora német óriást vágtam, hogy rendesen rántott húsnak ki lehetett a gerincét kloffolni és sütni. Tehát rengeteg dologra jó. A hagyományos receptekről meg már ne is beszéljek. Az igazság az, mivel 2007 óta tartjuk és rendszeresen esszük, ezért már nem mindig hoz lázba minket a nyúlhús, de amikor egy új receptet meglátok az interneten, akkor az első dolog, hogy azt kipróbáljam. Most nem olyan régen is egy nagyon jó receptet próbáltam ki egy nyulász kollégámtól, hát le a kalappal egybesütni a nyulat 3,5 órán keresztül, nem szárad ki, na, szóval nagyon finom, aki majd kíváncsi rá, majd a receptet el tudom neki küldeni, de lényeg az, ne csak a hasunkkal gondolkozzunk. Gondolkozzunk logikusan. Nem eszel vegyszeres dolgokat. Mivel nem eszel vegyszeres dolgokat, tehát saját magadnak állítod elő, ha legyen csak a te húsfogyasztásodnak a 30%-át ez fogja kitenni, akkor 30%-ával nagyobb az esély, hogy egészségesen étkezel, és ha egészségesen étkezel, sokkal kevesebbet fogsz költeni gyógyszerekre. Gyógyszerre, vitaminra, orvosra, sokkal kevesebbet leszel beteg, sokkal több időd lesz akár szórakozásra, vagy a családodra. Bár az ellentmond egyik a másiknak, hiszen az egyik pillanatban elveszi az idődet, másik pillanatban meg azt mondom, hogy időt fog neked adni. Igen, apa gyereknek egy nagyon jó szórakozás lehet, amikor a gyerekek ott vannak a nyulak körül, és közben az apa tanítja őket, és együtt pucolják a ketrecet, vagy együtt nézik meg, hogy milyen is az ivarja annak a kis nyúlnak. Szerintem egy nagyon jó szórakozás. Vagy olyan helyet építenek neki, ahol a gyerek is el van egész nap a nyuszikkal. Nagyon-nagyon szeretik az embereket. Van olyan ismerősöm, aki bent a házban tartja a nyuszit, bármelyik nyulat lehet amúgy a házban tartani, csak ugye meg kell tanítani, ha van macska, megtanítja a szobatisztaságra. Nagyon könnyen tanul a nyúl amúgy, ilyen téren is. Tehát annyi minden előnye van így a nyusziknak, hogy én úgy gondolom, már 12 percet beszélek róla, de még lehetne még, vagy 30 percet tudnék. Tehát mindenképpen javaslom, ha van egy kicsi helyed, akkor kezdj el nyulat tartani. Megéri? Ha már egészséges húst teszel, és azt eszik a családod is, akkor már megérte. Ha 3 anyanyulad van, szinte alig fog tőled időt elvenni, főleg, hogyha önetető, önitatókat beszerelsz, és olyan ketrecet csinálsz olyan helyre, ahol öntisztító ketrecek, vagy esetleg olyan ketreceket csinálsz, amik konkrétan előre legyártott tálcákat teszel bele, tehát ilyenkor még egy nyúlketrec takarítás is. Kivetted a tálcát, kiborítottad, kiseperted, betetted, bealmoztál alá 15 perc ketrecenként. Tehát rengeteg időt meg tudsz spórolni, nem fog kiabálni, 3 napig is ott hagyhatod őket, ha meg vannak tankolva az etetők, itatók, vagy 4 napra is, nem kell rábízni a szomszédra, senkire. Sőt, ha nagyon-nagyon megfontolod és körbe rakod a ketrecet itatókkal, etetőkkel, akár egy hétre is. Tehát röviden és tömören, itt be is fejezném, de a számokra figyelj, amiket elmondtam. Hozzászólásba ezt le fogom írni, hogy gondolkozzatok el ezeken a számokon, és mikor jön a vásárló, és azt mondja neked, hogy ad érte 1000 forintot kilójáért, akkor kérdezd meg, hogy te szoktál-e ingyen dolgozni. Mert ha nem, akkor miért várod el, hogy én ingyen dolgozzak? És inkább edd meg, hogy ha nem akarja megfizetni az árát, akkor készíts belőle kolbászt, daráld bele a káposztába, bármibe, minden téren fel tudod használni. Sok sikert kívánok nektek, sziasztok!